A tábor célja az, hogy megismertessük a helybéli gyerekekkel a Kárpátalja erdeinek még természetes állapotban lévő élőhelyeinek az élővilágát. A tábor programjai ennek megfelelően lettek kialakítva, így a rétek és gyepek élővilágától az erdők, állat és növényfajaig minden élőhely típussal foglalkoztunk. Emellett a gyerekeknek rendkívül színes szabadidős programokat is biztosítunk, a hagyományőrző íjászaton, a kerámia foglalkozásokon és az ilyen madárbefogáson túl volt még horgászverseny is a hét folyamán, ami nagyon nagy sikert aratott itt a Nagy-Dobronyi horgásztanyán zajlott a verseny. Jelenleg egy záró napot tartunk, amely folyamán a hét folyamán tanultakból fogunk egy ilyen csapatversenyt, egy ilyen különböző állomásokból álló sorversenyt rendezni. A gyerekeket négy csapatra osztottuk. Helybéli, Zömmel környékbeli falvak gyerekei vannak az erdei iskolában. Ugye jelenleg egy ilyen napközi formában működik, ezt tudtuk most vállalni, könnyebb a gyerekeknek is, a korosztályt is könnyebb így megcélozni, úgyhogy emiatt napközis formában működik jelenleg a tábor. Maga az erdei iskola itt a Nagy-Dobronyi Vadvédelmi Rezervátum területén folyik, ezért a rezervátum határában élők, tehát Csongorról, Kisdobronyból és még Bátyúból is érkeztek a nagydobronyi résztvevőkön kívül. A létszám, mivel nem ott alvós, ezért napi szinten változik, átlagosan 25 fő tartózkodik egyszerre a tábor területén. A beválogatásnál nem volt semmilyen megkötés, a lényeg az volt, hogy szeresse és a természetet is érdekelje az őt körülölelő élővilág. Az egyesületünk célja az elég sokrétű, de a gyerekprogramokkal az a célunk, hogy egy olyan generációt szólítsunk meg, és szerettessük meg a fiatal generációval a természetet, az élővilágot, amely során lehet, hogy kialakul egy olyan generáció, amely jobban kötődik a természethez, és ezt a technika uralt a társadalmat egy kicsit környezettudatosabb gondolkodás felé terelhetjük.